Most nem értem, mit nem értesz ezen. Hányszor mondjam még el, a hülye kutyáival kell vesződnünk folyamatosan. Már egy hete nem tudunk aludni. Teljesen kikészül az idegrendszerem. Mert a Lacikának mindig új kiskutya kell. Ez is, ha felnő, úgyis új kiskutyát fog kérni. Tegnap is, mikor mentem haza, láttam, hogy... Majd visszahívlak. Jól van? Nincs semmi baja? Nincs, jól vagyok, köszönöm. Ellenben, ha volna egy fésűd, amit elkérhetnék, azért hálás lennék. Esetleg nem szomjas? Most nem kívánok inni. Amilyen pocsék a kaposvári víz minősége, én se kívánnék. Ja, ez a víz már csak arra való, hogy mosson vele az ember. Mi a baj a kaposvári víznek? Az, hogy nagyon tré, ihatatlan. Hánynék tőle, ha akár egy csepp is a számba kerülne. Még fogmosáshoz se. Túl vasas. Vasas ám az, mint a kurva anyja. Még a palántáimat is megette, amíg nem tudtam, hogy ilyen szar. Most már muszáj lesz esővízzel, meg palackozottal öntöznöm mindent. Úgy hallottam, egyáltalán nem érdemes csapvízzel locsolni a virágokat. Mert mindenképpen van bennük káros anyag. Na és mi újság még mostanában? Hát amúgy semmi. Azt leszámítva, hogy tegnap előtt volt ez a szörnyű vihar. Nem vihar volt az, inkább csak zuhé. Vihar volt az. Az egész kertemet megtépázta, bassza meg. Már elnézést, de az, hogy kinek mi a vihar, az ugye változó. Én kifejezetten szeretem, hisz az esőben jobban fognak a halak. Én is szeretem az esőt. Na ugye. Olyan jó benne sétálni. Meg a hangját is szeretem. Én semmilyen esőt nem szeretem. Az sem mindegy, milyen az az eső. Mondjuk nekem nincs sok bajom az esőben sétálással, de hogyha nagyon esik, vagy kurva szennyezett, akkor szétbassza a kertem. Na, de meséljenek már valamit. Nincs nekünk sok mesélni valónk. Hát, ja. Mindig történik valami, de nem sok érdekesség. De mégis, csak történt valami a forradalom óta. Hogy élnek a magyarok? Milyen a politika? Nincs háború? Háború? Az mindig van. De tetszik tudni, nem olyan nagy, csak olyan belháborúk, meg ilyesmi. De nem itt, hanem messzebb. Ha háború törne ki, Magyarország eltűnne a föld színéről is. Ezt hogy érti? Hát tudja. Az atombomba. Nem az atombombáról beszélek. Hát akkor miről? A politikáról. Tudja, a mai vezetők olyan gyengék, hogy összeroppantanának minket a nagyhatalmak. Mire egyet pislantanánk, már románok, szlovákok vagy az Isten tudja, kik lennének a panelszomszédjaink. Szerintem azért messze nem ilyen palhoz vert lófasz a helyzet, például a migránsokat se engedtük csak úgy beözölleni az országunkba. Mintha a migránsok mind olyan szörnyű emberek lennének. Nem azt mondtam, hogy szörnyű emberek, csak egyszerűen kurvára nincs keresnivaló. Na jó, meg amúgy is. Hát ugye az egész válságot Amerika gerjesztette. Akkor miért nem fogadják be ők őket? Persze, mert azoknak meg az az érdekük, hogy Európa tönkre menjen. Így igaz. Miért nem érti meg senki, hogy ezek a szegény emberek csak a háború elől menekülnek? Persze. Menekülnek. Svédországba. Igen. Ezt mondom én is, hogy egyszerűen nem kéne Skandináviába, hogyha a szomszédban van a háború. Minket kihasználnak, nem Basszakszis, végre mond valami embernek, nem tudom el az agyamat. Minket használnak. Kurva elkezdi mondani a hülyeségét. Maradjál otthon, és ottan Igaz, vegyétek már észre, hogy minket használnak ki a mi pénzünkből. nem kell elolvasnom, hogyha nem akarok, és kész. Mi pénzünkből? Visszatetszik mászni? Vissza. Inkább várok még egy kicsit. Akkor viszont látásra. Viszlát. Na mi van? Visszavászol?
Vissza! Pedig olyan jól elbeszélgettünk.